Sziasztok gyerekek! Közben egy kávézgatok, mert ledőltem ebéd után. Pénzről jutottak eszembe dolgok. Hát ma már ugye ebben a világban nem is tudom milyen, már forint, nem hogy fillér nincs, már forint sincs, csak 5 forintos. Én még gyerekkoromban még az utcán 2 filléreseket, meg 5 filléreseket gyűjtögettem össze, amit ugye elhullajtottak, és akkor még ugye szokás volt azt mondani, hogy na ezért Lukas 2 filléresre adnék, mert volt 2 filléres, és lyuk volt a közepén. És 1 forint az nagy pénz volt, és azokból a kis 5 filléreimből raktam össze, meg 2 fillérekből, meg 5 fillérekből raktam össze magamnak 50 fillért egy állatkerti belépőjegyre, és 35 fillér volt egy villamos jegy, amivel kimehettem az állatkertbe. Na mindegy. Aztán ugye emlékszem, egyszer gyerekkoromban volt egy álmom, 6-8 éves lehettem, és azt álmodtam, hogy a Szentkirályi utcában, ahol laktunk, mentem a lépcsőházba fölfelé, és egyre több 2 forintos találtam ott a lépcsőházban, és a vége annyi volt, hogy már nem bírtam el, és egy csorgott ki a kezemen keresztül, és az olyan hatalmas nagy gazdagságnak tűnt, hogy 2 forintosokból ilyen rengeteget találni, és aztán másnap nézegettem a lépcsőházba, hogy de hát hol van, mikor fogom megtalálni a 2 forintosokat, hát még kisgyerek voltam, akkor még nem jöttem rá, hogy ez az álom már akkor azt mondta nekem, hogy ahogy a szellemi lépcsőkön emelkedem, úgy fogok egyre több szellemi kincset találni. És így tekintve az álom meg is valósult. Egyébként én mindig be tudtam osztani a pénzem, sosem volt gondom vele. Ha sok volt, én tudtam szórni is, ha kevés volt, tudtam beosztani is. A legjobb, emlékszem, azon gyerekkoromban volt egy pár időszak, hogy nem volt egy fillérem se. És akkor nem kellett gondolkodni rajta, hogy jaj, most erre költsem, arra költsem, nem volt gondom. Gondtalan voltam, mert pénztelen voltam. Na, hát abban az időben, amikor én még kisgyerek voltam, hát 53-ban születtem, történelemből tudjátok, hogy 46-ban született meg a forint. Előtte milpengő volt. Magyarország a világ történelem legnagyobb inflációjával büszkélkedhetett. Büszkék lehetünk magyarok. Ebben is elsők voltunk. És aztán ugye az én gyerekkoromban nem volt megdöbbentő látvány, többször is előfordult, hogy láttam ott a Szentkirályi utcán, hogy egy kisgyerek madzaga húz maga mögött egy ilyen kis játékfakort, én gondolom, hogy barátján nem volt játszani, és ilyen halom pénz volt, és akkor leestek róla 100 000 milpengő, 1 millió milpengő, és nézegettem a számokat, még nem is tudtam felérni, hogy 1 billió milpengő. Hát akkoriban az első lottó nyeremény is 80 000 forint volt, és az egy olyan hatalmas vagyon volt, 6-800 forintos fizetések voltak, 20 forint volt egy cipő, egy ing, tehát egészen másak voltak az árak, és hogy emlékszem magamba, hogy hát én már azért akkor fényákos gyerek voltam, hogy összeraktam az 5 filléreket, meg mit tudom, hogy elmenjek az állatkertbe, és akkor hogy magamban mosolyogtam, hogy a kis gyereke, hát jó volt 3-4 éves, vagy 5 éves, hogy a a másik gyerekezések alatt csencseltek, és magamban meg mosolyogtam, hogy miért, minek azzal játszani, az nem jó semmire, hát akkor én mindig azt szerettem, ha valaminek tétje van, nem szerettem az ilyet, amivel minek foglalkoznak milpengőkkel. Na most, nemrégiben valaki elpanaszolta nekem, hogy hát
a búján baját, hogy kiforgatják az örökségéből, meg tudom én. És akkor úgy ez jutott eszembe, hogy azt mondjam neki, hogy édesem, én nem vitatom, és nem is mondtam, hogy ez szép dolog. De végül is úgy kell rátekinteni erre, hogy egy gyerek elhúzza a mirpengőket. Hát ezeket nem vihetjük magunkkal. Hát Jézus nem viccnek mondta, az nem egy ilyen strófa, csak hogy mennyei kincseket gyűjtsetek, melyet tolvaj nem lop el, rozsda nem marja és szú nem rágja. Hát én már hányszor álmodtam, hogy megyek a vonattal hazafelé, és akkor a határon jönnek a vámosok, utatók, és annyira szigorúan mindenkitől elvesznek mindent. És nem lehetett. És akkor voltak, akik próbáltak nagyon eldugni a dolgokat, de nem lehetett átvinni, mert mindent megtaláltak a vámosok. Na most, hát gyerekek, hát senki nem tudja, hogy mikor hal meg, lehet, hogy 5 perc után még be sem tudom ezt fejezni, és már földön, és már vége is. Hát akkor minek gyűjteni a pénzt, és minek izgulni rajta, mit vagyon meg, hatalom meg. Semmire, hát ez gyerekjátékpénz, ez papír, milpengő, amikor már más a pénz, akkor azzal mit lehet kezdeni? Hát, hogyha valaki Koreából diszidálni akar, akkor dollárt gyűjt, nem a vont viszi ki magával, mert a vont még ki is tudja vinni magával, mi a fenét kezd vele? Ki váltja be itt a vont, a koreai vont, észak-koreai vont? Senki, nem jó semmire. Ha dollárja van, az igen. Na most ugye, a lelki kincsek, a lelki fejlődés, a tapasztalatok, az élmények, hát azok, amit tőkénk, gyerekek. Tehát, aki szegény szellemileg még gyermekkorban van, és gyűjti a milliókat és milliárdokat, és húzza maga után a kis játék kordéjával, hát arra jó indulatúan rá kell mosolyogni, és meg kell simogatni a fejét. És akkor is, hogyha a házunkból egy pár milpengőt elvisz. Vigye! Pénz, anyagiak, gyerekek. Milpengő játék. Sziasztok!